telefonom. Tudj, hogy Jó. Lassítványa! Forgass vissza! Így jó. Elejére. Most jó. Ne mozog. Nem nézem. Nem, még így is hallom, hogy csináljam. Aj, de jó vagy. Erre fogom verni a faszom, he. Rak már vissza, mert azért úgy jobb, Na. mint így. No, ez mi volt? Ez nem szabványos rénszarvas volt. Pont a jó autó, ez a lyukba belemész, az a érdekes hangja. Ez a izé. De mit csináld már ezt a hangot, amit csinálsz? Hát megharaplak, Na jó, is. akármelyik is csinálja. Faszom a szátokba! Hallod, ez már inkább csak erőködés, nem? Nem baj. Hallod, kajak lépekszik ide neked. Jaj, de jó vagy. Hű, de jó vagy. Jó, még egy. Ez csattant, geci. Mondom, hogy kóbász. Fini, az egy darab kóvász volt, meg izé krumpli, he. Kis krumpli. Ó, még egy darab, he. Csak gyinott, csak az nem oldódott fő normálisan. Az lettem az jönnek meg izé. Hallod, az kajak egy darabban van, he. Ja. De még jött, baszki. Baszki, mekkora darabok, he. Hát ez korompér. Ez nem kóbász, ez korompér, he. Ezért főztem, hogy jó felegyeztek, Csak egy darab volt ez. Mi az, hogy darabol? Ez a kóbász. Jaj, de jó vagy, more. Elég együttlét, már azt beszéltük, hogy már mindenki... Jó csípős, mi? Eloldanám most a bokádásról. Elég csak, bazdmeg a gyomors, csak fagyja a torkomat. Azért mondom. Már behomokkozom. Nem, ez tök finom. Már vele valamit van. Figyeld, milyen finom. Elemezzük, hogy visszalátunk benne, várj. Azaz. Hogy kis kitát. Hallod? Ez ilyen jégcsap, nem? Mint a videón, jégcsap. Happy Benő. Várjál, bugybi. Várjál, nem jön. Várjál. Ah. Videóra alá. Ez milyen finom, he? De gyerekek, ezt ha összeraknánk, ez lehetne egy sajtal töltött pulykamell. Nyomja is a fejemben ezt a Tehát szart, ez- nem bírok fölülni. Ez basszatul sajtal töltött pulykamellnek látszik. Macerája össze. Én nem, Lángos nem jött ki? Az az előzőben volt. nem tudom, bazd meg, ha ezt végig tud, hallod? Most kajakra. Az előzőben Ez szalámi, Ez zsömle. az zsömle, várjál, az krumpli. Krumpli, szalonna és kolbász. Mert nekem most ez így jó. Na, várjál, nem volt belemegyünk ma a számításba. Azt ne nyom hozzá pluszba. Fogd meg, dobáljuk. Igen? Hozzá dobjam? Én, hogy ide dob, mert én is itt vagyok. Én megcsinálom, bazd meg. Én már itt vagyok én. Jön hozzá még pótlásként? Még lehet. Pofán nyomna vele, utána én meg pofán ukádnám. Nő. Kapna a szöveget egész egy ilyen arcfakra. Hát ez kajak nem világít odáig, de azért nyaljátok meg a Nem baj, tököm. azért jó nekem is, köszi. Azért nem látom. Még egy darab ez. De én Hát már az nem finom. tudod lefagyni. De ne dob már oda bele, meg akartam fogni. Ez finom. Dávidka? Na. Finom. Ó, tetszik. Hát finom darab. Hallott, hogy gyökér, igyekezzél vissza. Igazából kéne még. Halló, anya meg apa, így fekszik a Lilla. Én nem fekszem, nem vagyok részeg. Á? Nem, csak itt van a lába a homokba, a feje meg a másik irányba. Úgyis látni fogjátok, majd megmutatom, úgyhogy peace, brother. Téged szerettem a videózni. Engem? Nem is látszolok. Kivakítja a szememet ez a szar. Áldok. Takarózza. Hozzá takarót!